Üdvözlöm Önöket! Én vagyok a Chef. A versenyzőnek 15 másodperce lesz arra, hogy a megadott hozzávalókból egy ételkülönlegességet készítsen. Az óra... indul! Gyerünk, gyerünk, telik az idő! Az idő pénz, fiam, cselekedj! Én 5 másodperc alatt befejezni. 5, 4, 3, 2, 1. Az óra lejárt, senki sem nyúlhat az ételhez, lépjen egyet hátra. A séf úr ezzel a feladattal keményen megszivatott. Én 5 éve konyhán dolgozom, de ilyen nehéz helyzetben még nem kerültem. Béla, mit készítettél ma nekem? Vajaskenyeret készítettem, séf úr. Szebbet szartam ma reggel ennél. Viszont ennél a műsornál nem a kinézet, hanem az íze fontos. Majd azzal kompenzál. Nézzük. Te ezt most komolyan gondoltad? Szerinted ez finom? Igen, séf úr. Nagyon jól gondoltad, mert szerintem is. Köszönöm, séf úr. Viszont maga az étel elszomorító. Sajnálom, séf úr. Elszomorító. Mert ilyen ízűt még én magam sem tudnék csinálni. Köszönöm, séf úr. Igen, köszönöm. Mert ha ilyet csinálnék, akkor egyből felakasztanám magamat a szégyentől. Igen? És ez hogy ízlik, gyökér? Ez hogy ízlik? Mama